Köszöntöm nézőinket, önök a Pannon Televízió híradóját látják, Slajhó Zénó vagyok, főbb témány néhány mondatban. Segíti a szakma megtisztítását, jót tesz az építőiparnak a lakásfelújítási támogatás. Betartják az előírást a pécsiek Tüskésréten, pénzbírsággal sújtható, aki nem hord maszkot. Számos tevékenységgel bővült a feladatkörük, idén 30 éves a Máltai Szeretetszolgálat pécsi csoportja. Medvehagyma szezon, körültekintő gyűjtés után finom ételek készülhetnek a növényből. Segítheti az építőipar kifehérítését a lakásfelújítási támogatás, illetve olyan megrendelés állományt jelenthet a szakágnak, ami segíthet a járványidőszak túlélésében, mondta a Baranya megyei építőipari klaszter elnökestábunknak. Molnár Gábor arról is beszélt, hogy a megrendelőknek körültekintően kell eljárniuk a kivitelezők megbízásánál, hiszen sok még az olyan vállalkozás, amelyik szakmailag nem nyújt megfelelő minőséget. Mint ismert, ettől az évtől lehet igényelni a gyermekesek a lakásfelújítási támogatást, ami 3 millió forintot jelent maximum a munka és az anyagköltségekből fele-fele arányban számlák alapján. A szakma és a megrendelők is örülnek a lakásfelújításra kapható állami támogatásnak, mondja a megyei iparkamaránál működő építőipari klaszter elnöke. A lehetőség mind a két félnek nagy segítséget jelent. A magánszemélyek részére azért öröm, mert az amúgy is elavult lakásaikat most én azt gondolom, hogy ebből az összegből korrekt módon fel tudják újítani a lakásaikat. A piac számára pedig azért üdvözlendő nagyon ez a lehetőség, mert az elmúlt időszak pandémiás időszakában nagyon-nagyon sok munkától elestek a cégek, és talán ezt a kiesést pótolja majd ez a jövőbeni várható megbízásállomány. Azonban nem mindegy, kiket bíznak meg a lakásfelújítással. Erre is figyelni kell az elnök szerint, hiszen sok kókler próbál meg pénzt lehúzni a megrendelőkön, mondja Molnár Gábor. Ennek a 3 millió plusz 3 milliós csomagnak hitel az egyik része, ami ellenőrzést fog maga után vonni, másrészt pedig az adminisztratív munka az meglehetősen bonyolult és nagy az összes ilyen hiteles és vissza nem térítendő támogatási csomagoknak a része. Ezért kerüljük azokat a vállalkozókat, akik kimennek a helyszínre, mondanak hasból egy árat. Olyan kivitelezőt válasszunk, aki leellenőrizhető, megismerhetjük a korábbi munkáit. Molnár Gábor azt mondja, a lakásfelújítási támogatás az építőipar kifehérítését is szolgálja. Tavaly nagy számban jelentek meg olyan vállalkozások, amelyek sem eszközökkel, sem emberekkel nem rendelkeztek, mégis megbízásokat tudtak szerezni a piacon. Ezek kiszűrése érhető el a támogatással, ahol dokumentálni kell a munkálatokat, az anyagköltségeket fele-fele arányban. 5653 újabb magyar állampolgárnál mutatták ki az új koronavírus fertőzést, ezzel 480.860 főre nőtt a hazánkban beazonosított fertőzöttek száma. Elhunyt 179 többségében idős, krónikus beteg, így az elhunytak száma 16.325 főre emelkedett. A gyógyultak száma folyamatosan nő, jelenleg 340.844 fő, olvasható a koronavírus.gov.hu oldalán. Jelenleg 8.348 koronavírusos beteget ápolnak kórházban, közülük 844-en vannak lélegeztetőgépen. Baranya megyében az igazoltan fertőzöttek száma a járvány kezdete óta átlépte a 15 ezret, immáron 15.826 megbetegedést regisztráltak. Most újabb 132 fővel nőtt a fertőzöttek száma megyénkben. Kötelező a maszkviselés azokon a pécsi területeken is, ahol eddig nem kellett hordani ilyen védőeszközt. A Tüskésréti Sport és Szabadidős Park érintett a leginkább, hiszen ide sokan látogatnak ki a városból. Azonban a megkérdezettek egyetértettek a szigorítással, hiszen a járvány leküzdésében szerintük szükséges a maszkviselés. A szabályozás szerint, aki nem tartja be a védőeszközre vonatkozó előírást, bírságot fizethet. Tüskésréten be kell levezetni a kormányzat intézkedés miatt mondjuk a futókra a maszkot, vagy nem, ezt nem tudom ma megmondani, de én nem gondolom azt, hogy nekünk külön extra intézkedéseket kell tenni. Ezt mondta a pécsi alpolgármester még múlt pénteken.
Akkor nem lehetett tudni a szigorításokról szóló rendelet pontos szövegét. Azóta kiderült, hogy a futóknak nem, de a játszótéren vagy a területen tartózkodóknak használniuk kell a védőmaszkot. Megkérdeztük szerdán a tüskés rétre kilátogatókat, hogy egyetértenek-e a maszkviseléssel. Maximálisan egyetértek vele. Egyébként a kezdetétől azon az állásponton vagyok, hogy mindenféleképpen védekezni kell a vírusokkal szemben, és nem elég a távolságtartás, a szájmaszk is kötelező. Attól függetlenül, hogy én asztmás vagyok, ugyanúgy kapok levegőt benne, mint hogyha nem használnám a maszkot. Én örülök neki, hogy van itt is maszkviselés. Én azt gondolom, hogy mindenhol ugyanúgy terjed. Mindig meg is gondolom, hogy nem kéne talán ennyit játszótérre járnunk, pont azért, mert ez a legsúlyosabb időszak. Kevesebbet járunk játszótérre, és örülök neki, hogy itt is hordja mindenki a maszkot. Az a véleményem, hogy amikor szükséges, mondjuk itt a játszótéren és emberek között vagyunk, akkor észszerűen igen, mindenképpen ajánlatos használni. A futásnál azért ezt így felülírnám nyilván. A területen egyébként betartották a szabályt. Aki ezt mégsem teszi, bírságolható. Az előírások szerint a helyszínen 5000 forinttól 150 000 forintig, ismételt elkövetés esetén 200 000 forintig. Szabály sértési eljárás keretében 5000 forinttól 500 000 forintig. Hétfőtől a Békeparkban és a Szabolcsi Emlékparkban is kötelező a maszk. Az idősek oltását kérik elsősorban a házi orvosoktól a héten, mondta az országos tiszti főorvos az Operatív Törzs online sajtótájékoztatóján szerdán. Müller Cecília közölte, a betegséget bárki elkaphatja, de az idősek magas kockázatot hordoznak. Megjegyezte, szeretnének végezni a regisztrált 80 éven felüliek oltásával, ahol ez már megtörtént, a házi orvosok visszafelé haladva még mindig az idős korosztály tagjainak adják be a vakcinát. Ehhez regisztrálniuk kell azoknak az időseknek, akik ezt még nem tették meg, hiszen a házi orvos csak így értesülhet oltakozási igényükről, mondta. A tiszti főorvos az idősektől azt is kérte, hogyha orvosok értesítik őket, ne spekuláljanak, nincs min gondolkodni. Mindegyik Magyarországon használt vakcina hatásos. Az első dózist követő két hét múlva jó védettséget adnak, közölte. Immár 30 éve segít a Máltai Szeretetszolgálat pécsi csoportja a rászorulókon. A közösség feladatköre számos tevékenységgel bővült az elmúlt 3 évtizedben. A tavalyi évben a koronavírus miatt megsokszorozódott a munkájuk, de ez a nehézség nem akadályozza meg a szervezetet a tovább lépésben, mondta el stábunknak a regionális ügyvezető. Jónás Gergely kiemelte, a jövőben a felzárkóztatás az egyik fő cél. Idén ünnepli megalapításának 30. évfordulóját a Magyar Máltai Szeretetszolgálat pécsi csoportja. A közösség feladatai az elmúlt 3 évtized alatt sokat változtak. Az eredetileg megálmodott orvosi rendelőt már 1991-ben megnyitották, és a Janus Pannonius utcában ma is 12 szakrendelésen fogadják a járó betegeket. Azóta számos új feladatkörre bővült a szeretetszolgálat. Az utóbbi években azt lehet mondani, hogy most már tényleg egy igen felkészült gárdával dolgozik a szeretetszolgálat. Pécsről kiinduló tevékenységek országos szinten is ismertek, vagy elterjedtek. Hogy csak egy példát említsek, Magyarországon először támogató szolgáltatást intézményesített formában az országban két helyen hoztak létre, az egyik éppen Pécs volt, a másik Győr. A 2020-as év különösen nagy kihívás elé állította a szeretetszolgálat pécsi önkénteseit. A koronavírus első hullámában március és május között több mint 1000 ételcsomagot osztottak szét. A közösség munkatársainak feladata így megsokszorozódott, hiszen a többi ellátási területen is helyt kellett állni. Értem ez alatt azt is, hogy az intézményesített ellátásaink, tehát mondjuk egy idős otthon, Görcsöny, Keresztes, Puszta tekintetében, vagy a hajléktalan ellátás tekintetében is nem lehetett felfüggeszteni egy működési rendet. Át kellett alakítanunk, meg kellett szerveznünk, hogy ugyanazt a szolgáltatást egy védett formában tudjuk biztosítani továbbra is. A jövőben, amellett, hogy továbbra is folytatják szerteágazó tevékenységüket, újdonságokkal is készülnek az önkéntesek. Több mint 18 településen indult el eddig egy olyan tevékenység, amit elsőként Pécset a Györgytelepen próbált ki a szeretetszolgálat, ez a felzárkóztatás. A hátrányos helyzetű településeken a következő években ilyen munkát is végeznek majd a máltaisok.
Március 1-től közfeladatot ellátó személynek minősülnek a Magyar Közút Nonprofit ZRT útellenőrei és a kezelői ellenőrei, azaz aki munkájuk során bántalmazza, erőszakkal vagy fenyegetéssel akadályozza az intézkedésre kényszeríti őket, akár 5 évig terjedő szabadságvesztéssel is büntethető. A Magyar Közút 2019-ben készített egy belső reprezentatív felmérést, melyet 1480 utakon dolgozó közutas szakember töltött ki. Ezerint a szakemberek 88%-át, vagyis a felmérésben résztvevő több mint 1300 főt sértegették már szóban. A válaszokból kiderült, hogy az úton dolgozó közutasok több mint 20%-át dobálták már meg autókból, többek között paradicsommal, sörös dobozzal és műanyag flakonnal is. A társaság út és kezelői ellenőreit sok esetben verbálisan és fizikailag is bántalmazták az elmúlt években, ennek vetett véget a törvénymódosítás. Tavaly március közepe óta egy rövid nyári időszakot leszámítva szünetelnek a jelenléti istentiszteletek és közösségi alkalmak a Pécsi Evangélikus Egyházközségben, de a hívek minden vasárnap az interneten keresztül követhetik az aktuális prédikációt. Ezen kívül Uzsonna Teológia elnevezéssel beszélgetéssorozatot is indítottak a helyi lelkészek, amelyben a mindannyiunkat foglalkoztató hétköznapi témákról beszélgethetnek a közösség videó megosztó csatornáján. A hívek fotói díszítik a Pécsi Evangélikus templom padjait, hogy a lelkészek ne csak a kameráknak beszéljenek, amikor online istentiszteletet tartanak. A közösség egy éve költözött digitális térbe. Hogy tanulunk olyan dolgokat, amelyeket ideig nem tudtunk, hogy olyan lehetőségeket kell kihasználnunk, ami nem volt. És nagyon sokszor így a beszélgetésünk során előkerült, hogy azért a teológia, vagy az egyház, vagy egyáltalán az ember, az nagyon sokszor került ilyen helyzetbe. Tehát, hogy így valahogy túl kellett élni dolgokat, és ezt meg kell tanulni. Tehát, hogy szerintem az emberiség történetének ez egy fontos része, hogy mennyire tud alkalmazkodni. Az online istentiszteleteken kívül a lelkészek egy internetes sorozatot is elindítottak Uzsonna Teológia címmel. Ebben mindannyiunkat foglalkoztató hétköznapi témákról beszélgetnek egy kicsit másképp. Hát az embereknek általában nem filozófiai kérdéseik vannak, meg nem teológiai kérdései vannak a szószoros értelmében, hanem életkérdései, létkérdései, egzisztenciális kérdései, fáj a fogók, valami bajuk van, nem keresnek elég pénzt, tehát hogy valami ilyesmi dolgok, és nagyon érdekesen arra jöttünk rá, hogy ezekre az élethelyzetekre a Biblia reagál, hogy az Isten reagál, az Istennek van szava ma ezekre a helyzetekre. És valahogy ennek próbálunk ezekben a kis részekben utána menni, hogy hogyan szólít meg bennünket az Isten, és hogy mit lehet erről gondolni hívőként, teológusként, lelkészként. Eddig 10 beszélgetés került fel az Egyházközség videómegosztó csatornájára. A legfrissebb, a 11. a vallás és a sport kapcsolatáról szól, és többek között olyan kérdéseket boncolgat, mint a hit, a példakép, az alázat és a tisztelet. Nem tartanak személyes jelenlétet igénylő nyilvános üléseket és szünetel a kezelői irodákban a személyes ügyfélfogadás mától a bíróságokon. Az erről szóló kormányrendelet a hétvégén jelent meg a Magyar Közlönyben. A büntetőügyekben a vádemelés után a tárgyalást és nyilvános ülést április 5-e utáni időpontra kell kitűzni, illetve a már kitűzötteket akkora kell elhalasztani, feltéve, hogy az eljárási cselekmény telekommunikációs eszköz útján nem tartható meg, illetve a polgári peres ügyekben a perfelvételt a perfelvételi tárgyalás megelőzésével kell lefolytatni. Elkezdődött a medvehagyma szezon. A Mecsekben és a Gemenc erdeiben is találkozhatunk már a növénnyel. Fontos azonban a szabályok betartása, melyek a gyűjtésre vonatkoznak. A legfontosabb, hogy szabadon csak állami erdőkben lehet szedni, egy napon pedig 2 kilogrammot egy személynek. Emellett kellő óvatossággal kell eljárni, hiszen a medvehagyma összetéveszthető a mérgező gyöngyvirág levelével. Gondos odafigyeléssel azonban finom ételeket készíthetünk felhasználásával. Átlagos időjárási körülmények között ilyenkor még kisebb bujik a medvehagyma, de most múlt héten február végén nagyon meleg volt.
Janács Gergely erdészetvezető a Tolna megyei Bátaapáti melletti erdőben éppen azt mutatja, hogy az enyhetél miatt előbb bújt ki a medvehagyma, mint ami a megszokott időpont. Janács Gergely elmondta, milyen szabályok betartása mellett lehet ilyen növényt szedni az erdőkben. Saját felhasználásra gyűjthet magánember engedély, külön engedély nélkül medvehagymát, saját felhasználásra személyenként naponta 2 kg-ot szabad csak szedni. Az értékesítés céljából nagyobb mennyiségben szedett medvehagymához azonban gyűjtési engedély szükséges, amit az adott terület erdőgazdálkodójától lehet beszerezni. A gyűjtőket az erdészek ellenőrzik. A fokozottan védett területen azonban csak külön természetvédelmi engedéllyel lehet medvehagymát szedni. Ezt a természetvédelmi hatóságtól lehet beszerezni. A Mecsekerdő ZRT erdőgazdálkodási osztályvezetője pedig arra hívja fel a figyelmet, hogy a későbbiekben fokozott óvatossággal gyűjtsük ezt a növényt, hiszen könnyen összetéveszthető a gyöngyvirággal. Burján Endre elmondta, mire kell odafigyelni. A medvehagyma általában keskenyebb, hosszúkásabb alakú, tehát ha a kettőt egymás mellé tesszük, akkor a gyöngyvirágé egy szélesebb, egy erősebben kiszélesedő és valamivel rövidebb levél. Amit még jól lehet látni, szembetűnhet, hogy a gyöngyvirág, ahogy a talajból kihajt, ilyen csőszerűen, hengeresen összehajtott formában jön ki a talajból, míg a medvehagyma már, ahogy jön ki, mindjárt lapos a formája. Ebben az étteremben már főznek olyan ételeket, melyeket medvehagyma felhasználásával készítenek. A burgonyapüréhez, salátákhoz, de a pogácsához is kiváló ízesítő lehet a növény, mondja a szakember. Teleki Zoltán szerint a medvehagyma akkor a legfinomabb, amikor még zsenge. Azt tanácsolja, merjünk vele kísérletezni. Később, amikor mondjuk egy picit nagyobb, akkor még egy jó krémlevesbe vagy akár le lehet darálni, és olajosan eltenni, szokták fogyasztani is. Ezt mindenki saját magára bizza, viszont én azt javaslom, hogy akkor egyik a medvehagymát, amikor a szezonja van, már ugye az élettani hatása, akkor a legjelentősebb, ugye most van itt a szezonja, és ezt most kell elfőzteni frissen, mert pont a frissességében van az ereje. A medvehagyma szezon csupán néhány hétig tart, így érdemes már a szezon elején gyűjteni, teszi hozzá Teleki Zoltán. Fontos azonban betartani a szüretre vonatkozó szabályokat, és körültekintően szedni a növényt. A régió híreivel folytatjuk. Folyamatos fejlesztéssel tartotta meg munkavállalóit a koronavírus járvány ideje alatt is egy siófoki cég. Az autóipari gyárak bezárásai jelentősen sújtották ezt a vállalkozást is. A kormány versenyképesség növelő pályázatán eredményesen vettek részt. Olyan beruházásokat is megvalósíthatnak, amelyek hosszú távon garantálják a vállalat sikerét. Folyamatos a munkavégzés ebben a siófoki gyárban. A kormány által kiírt versenyképesség növelő pályázatnak köszönhetően a koronavírus járvány okozta leálláskor sem kellett a munkavállalókat elbocsátani, sőt fejlesztésekbe is kezdtek. Köszönhetően az állami támogatásnak meg tudtuk tartani az én munkahelyeket, és szeptember környékén újra elindult az autóipar, amikor nekünk is ugye újra föl kellett futni, és akkor egyébként pályáztuk a beruházás, kutatás, fejlesztési támogatást szintén sikerült is megnyerni, illetve idén is pályáztunk már, ez összesen 140 millió forintnyi támogatást jelentett. Ennek köszönhetően új vevőket tudtunk megcélozni, és meg is nyertünk új projekteket. Az összberuházás értéke meghaladja a 300 millió forintot. A cég a Balaton déli partjának legnagyobb munkáltatója, 354 embert foglalkoztatnak, és közel 2000 fajta mechanikai kábel gyártanak az autóipar számára. A fejlesztésekkel a meglévő dolgozók munkahelyét is garantálni tudják. A járvány megjelenésére is mi ugyanúgy dolgozunk, nem szűnt meg a munkahelyünk, napról napra jövünk, egyre több a munkánk, úgyhogy támogatnak minket és segítenek, ahogy csak lehet. A siófoki cég a pályázatok segítségével nem csak a munkahelyeket tudja megőrizni, de a beruházásokkal jövőbeli piaci szerepét is erősítheti, hiszen olyan nagy autóipari cégek számára gyártanak eszközöket, mint a Tesla, az Audi vagy a Porsche. Több 10 millió forintot mosott tisztára egy 69 éves naki nő számos pénzintézetnél nyitott bankszámláján keresztül. A nő egy ismeretlen, külföldön tartózkodó ember buzdítására nyitotta a számlákat, és hozzáférést biztosított neki azokhoz. Az idős nő már bűnügyi felügyelet alatt áll.
Pénzmosás büntet elkövetésének megalapozott gyanúja miatt indított nyomozást a Tolna megyei rendőrség egy 69 éves Naki nő ellen. Naki asszony az interneten ismerkedett meg egy számára ismeretlen személlyel, aki arra bírta őt rá, hogy különböző bankoknál bankszámlákat nyisson, és a bankszámlákhoz tartozó bankkártyákat a részére küldje el. Az asszony ezeket meg is tette, és jellemzően Gánába elküldte a bankszámlákhoz kapott bankkártyákat, valamint hozzáférést biztosított az ismeretlen személynek a bankszámlák internet banki adataihoz is. A nő engedte, hogy a számláiról a pénzt levegyék, ennek fejében több alkalommal vett fel ő is kisebb összegeket. A rendőrség által eddig beszerzett bizonyítékok alapján a nő legalább 50 millió forintnyi, vélhetően bűncselekményből származó összeg tisztára mosásában vett részt. Egy másik bűncselekménnyel kapcsolatban a hölgy bankszámláit zárolták, ezért ő későbbiekben hozzátartozóit is rávette arra, hogy bankszámlákat nyissanak különböző pénzintézeteknél. Ezeken is különböző pénzforgalmi mozgások történtek, amelyek szintén az ismeretlen személyhez köthetőek. A nőt őrizetbe vették és előterjesztették a letartóztatását. A szekszárdi járásbíróság 2021. március 4-én elrendelte a bűnügyi felügyeletet. Kaposszegcsőn megújulnak az utak, közterek a Magyar Falu Program révén. Legutóbb egy szabadtéri fitnessparkot hoztak létre a település sportkedvelői által leginkább szeretett részén. Badáci Csiba Zsuzsanna polgármester azt mondta, a rekreációs lehetőségekre nagy szükség van, különösen a lakótelep környékén, ahol sokan sportolnának. A zord időjárás miatt éppen üres a máskor igen népszerű bicikli út Kaposszegcső határában. Sokan szoktak a lakótelep melletti úton futni, kerékpározni, nordic walkingolni. Éppen ezért döntött úgy a település vezetése, hogy itt egy szabadtéri fitnessparkot alakítanak ki a sportszerelmeseinek. Mindenre a Magyar Falu Program pályázatán elnyert összeg biztosított lehetőséget. Több millió forintot nyert erre a község, mondja Badáci Csiba Zsuzsanna polgármester. Láttuk, hogy már most nagy keletje van, hiszen pont egy olyan biciklis út mellé helyeztük el, ami gyakorlatilag főleg azóta, hogy van ez a pandémiás időszak, egy frekventált terület lett. Nagyon sokan gyalogolnak erre, nordic walkingoznak, bicikliznek, futnak, és azt mondom, hogy pihenésként is, vagy pedig plusz erősítésként itt meg tudnak állni. Badáci Csiba Zsuzsanna azt mondja, a település lakosságának közel negyede él a lassan teljesen átalakuló lakótelepen, így létfontosságúak a további fejlesztések. Most már azt mondom, hogy kezd szépülni, megújulni. Egy vállalkozó megvett itt három tömböt, ami most jelenleg az első kerül felújításra, illetve garázsokat épített, illetve a másik kettőt is szeretné felújítani a közeljövőbe. Kaposszegcsön a Magyar Falu Program révén megújulnak az utak, közterek. Már eddig is számos fejlesztést hajtottak végre a településen, és ez a jövőben is folytatódni fog. Híradónk végén Baranyai témáig még egyszer. Segíti a szakma megtisztítását, jót tesz az építőiparnak a lakásfelújítási támogatás. Betartják az előírást a pécsiek Tüskés réten, pénzbírsággal sújtható, aki nem hord maszkot. Számos tevékenységgel bővült a feladatkörük, idén 30 éves a Máltai Szeretetszolgálat pécsi csoportja. Medvehagyma szezon, körültekintő gyűjtés után finom ételek készülhetnek a növényből. Csütörtökön még sokfelé napos lesz a reggel, de délelőtt északnyugat felől egyre több felé beburul az ég és feltámad a déli-délnyugati szél. Gyenge eső délután északnyugaton, néhol északon alakulhat ki. Hajnalban mínusz 4 fokig hűlhet a levegő, napközben 9-11 fokot mérhetünk. Friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint érdekes, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!